Kell bizony, kell, mert hát mosni kell a szilvát, magolni kell, rostázni kell. Úgy, ami kikerül, mennyi kellett ehhez? Fél mázsa, egy mázsa, mennyit tetszetek szedni? Hát egy mázsa, 20 kiló volt. Igen, igen. És mennyit tetszik várni, mennyi lekvár lesz belőle? Hát vagy 4 szilkével. Ilyenkor, amikor a lekvárfőzés van, akkor előre tetszik szólni, hogy Fehérné, többiek, gyertek. Igen, meghívom őket. Most Magamban csak, nem tudnám úgy se csinálni. Most ez csak azt jelenti, hogy itt lögdössük a kavarót, meg beszélgetünk, Igen. vagy van valami vendéglátás, vagy mit tudom? Hát van, hát megkínáljuk a vendégeket. Hát a ciberét azt nagyon szeretjük, és jó kis puha kenyérrel azt szoktuk enni. Na most ilyenkor régen valamikor kenyeret sütött a gazda, azt, hogy most a pékségből hozunk? Ó, persze, hát természetes, most már az elmúlt, hogy a gazdasszony kenyeret süssön, nincs kemence. És akkor leülünk ide a kis asztal mellé, és úgy esszük a ciberét? Igen, persze, félváltva kavarunk, és akkor a többi megeszik. Hogy tetszik látni? Jobb lesz ez a lekvár, mint a tavalyi? Hát én nem tudom. Jó. Jó édes. Fent tetszett lenni egész éjszaka szintén? Hát egy darabig lefeküdtem, igen. Szomszédasszonyok eljöttek, és tetszettek segíteni egész idő alatt? Igen, kavarni segítettünk. Éjszaka is? Hát 11:30-ig voltunk itt. De nem látszik a szemén, mind aki nem aludt. Hát azért 11:30-től még reggelig aludtam. Megjöttem most délután. De azt itt előre megbeszélték, hogy ki megy el, ki marad itt, és akkor ment a lekvárfőzés. Hát igen, úgyis, meg hát úgy is jöttünk, hogy már gondoltuk, hogy most már el kell egy kis segítség. De hallottad valaha, hogy például hogy készül a szilvalekvár? Hát már láttam párszor. Itt, mesteréknél? Igen. Titeket nem szoktak hívni, vagy nem jössz el segíteni? Néha, ha hívnak. Mamát azt mindig hívják. És te akkor mit kavarni szoktál, vagy segíteni fát vágni? Nem csak jönni nézni. És a történeteket, amiket mesélnek? Azokat meg szoktam hallgatni. És továbbadod? Hát ha nagyon meg tudom jegyezni, akkor igen. És a mai fiatal fülének, a mai fiatal személynek például ez a lekvárfőzés izgalmas dolog? Igen, nagyon. Azt tessen kedves már még elárulni mesternéni, hogy miért ilyen edénybe teszik ezt a lekvárt? Tehát nem lenne jobb egy zománcosba vagy üvegedénybe? Nem. Ennek ez való. Ez a szilke. Most amikor tele van, akkor mi történik vele? Úgy, ahogy van, bekötözik? Vagy? Igen, beszoktam kötni. És amikor megbontják, akkor ezt meg kell lenni egyszer az egészet? Nem. Csak mindig tiszta kanállal veszünk belőle, és akkor visszakösszük. Ez az üst, ahogy én elnézem, elég régi üst lehet. Netántál már még... Ez az üstház, meg az Igen? üst is. Igen. Mióta? Régi. Hát azt nem tudnám megmondani, mert az anyósomé volt. Az üstházról beszélünk, azt mondja a gazda, hogy az még az ő szüleié volt, ugye? Igen. Azt mondják, hogy 30 éves. Szolgál máshol is, vagy most, amikor kiteszetek főzni lekvárt, egyenesbe teszik, és majd jövőre? Holnap viszik elfele már. Viszik lekvárt főzni. Igen. És az ember jó szívvel adja kölcsön, magát a rézüstöt is, vagy csak az üstházat? Az rézüstöt. Az üstházat nem. Azt nem, mert van, aki viszi. Van neki is. Ez a vitorla, ami benne van, ez megteszi azt a szolgálatot, hogy nem ég oda? Igen, meg. Sok éve tetszik főzni. Soha nem volt, hogy leégett volna? Hát egy párszor volt, amikor mondjuk, hogy régi volt az a belseje, az a kavarója, és akkor úgy nem forgott Tehát végső rendesen. fokon a fa is megkopik. Igen. De most csináltattunk, új van benne. Értem. Tehát akkor És minden nem- együtt van ahhoz, hogy Igen, ragyogó minőségű ragyogó, igen, lekvárt igen, tegyenek igen. a Dózsa György út Igen, 66-ban. Hát jó egészséget kívánok Köszönjük hozzá. szépen.